Az életnek mindig vannak nagy pillanatai, amit akkor nem érzel meg, hogy mennyi változást fog hozni, csak utólag visszaemlékezve derül ki, hogy milyen nagyszerű dolog történt. Hogy mit jelent nekem az alapítvány? Reményt elsősorban, illetve egyfajta fejlődési folyamatot. Ez egy olyan dolog, amit igazából óránként tudnék vesézgetni, de hogyha egy szóba kéne, akkor azt mondanám, hogy a család. Amit én kaptam gyerekként, hogy nagyon vicces, példakép formák voltak nekem a segítőim, én ezt vissza szeretném adni a gyerekeknek nagyon hasonlóan. Nekem az alapítvány az tényleg maga a család, szó szerint is. Én ezt nem egy munkának tekintem, ez a hivatásom, ez az életem. Nem is gondoltam volna, hogy lehet egy munkahely olyan, ami ennyit ad az ember életébe. Nap mint nap tanulok a gyerekektől valamit. 25 éve csinálom már ezt a munkát, és nagyon-nagyon sok örömöm telik benne. Azt hiszem, kijelenthetem, hogy ők a második családom. Nagyon hálás vagyok nekik, és igazából nem lennék ott az életben, ahol most vagyok nélkülük. Úgyhogy az életem egy jelentős részét köszönhetem az alapítványnak, amiért nagyon-nagyon hálás vagyok. Olyan segítséget adunk a családoknak, ami nélkülözhetetlen a gyógyulások, a kezelések idején. Ilyen például, hogy szállítjuk a gyerekeket kórházba, kezelésekre haza. Van egy mamalakásunk, ahol a vidéki szülők tudnak megpihenni, és emellett van egy gyógytornászunk, aki sokáig a klinikán, a Tűzoltó utcai gyerekklinikán dolgozott, és most egy külön tornateremben várja a gyerekeket. 2007. április 2-a óta, én már 17 éve dolgozom az alapítványnál, felelős beosztásban vagyok, vezetői pozícióban, én vagyok a gépkocsi vezető. 2003 óta az autó nagyon-nagyon sok kilométert futott, de mivel hogy én 2007 óta kezdtem, ezért csak a sajátomról tudok beszélni, az közel föld és hold távolság oda-vissza. Akinek ez nem annyira egyértelmű, akkor körülbelül az egyenlítő mentén 20-szor megkerültem a földet. Közel 800 családot szállítottam, és ezt nem csak úgy kell elképzelni, hogy otthonra viszem őket, illetve a klinikára, hanem más egyéb kórházakba is, mint például a sugárterápia. Elég sokat beszélgetek velük, úgyhogy remélem, hogy nem csak betegszállítóként vagyok apostrofálva. Mamalakásunkban térítésmentesen biztosítjuk a vidéki családoknak a szállás lehetőséget a kezelések idején. A kórházi környezet és a betegség már önmagában is nagy terhet jelent a gyermek számára, ezért kiemelten fontos a szülő jelenléte. A vidéki gyermekek szülei számára különösen nehéz feladat, hogy a klinikai kezelések alatt álló gyermek mellett lehessenek. Alapítványunk több mint 18 éve működteti a mamalakását, ami a vidéki szülők szállásgondjainak megoldásában jelent nagy segítséget. Abban az esetben, ha a gyermek kezelése több hétig vagy akár hónapig is eltart, a szülő részére biztosítjuk a szállást a mamalakásban. Továbbá a lakásban családjukkal együtt tölthetik a gyerekek azokat a heteket, amikor folyamatos kórházi felügyeletre, bár nincsen szükség, viszont napi rendszeres kezelés miatt továbbra is klinika közelében kell maradniuk. A szállás mellett mosási és főzési lehetőséget is szolgáltatunk. A lakás közvetlenül a Tűzoltó utcai gyermekklinika mellett található, ezzel is biztosítjuk a gyógyítók közelségét. 2006 óta körülbelül 900 család vette igénybe ezt a szolgáltatásunkat. 1999. november 1-től dolgozom az Együtt a Daganatos Gyermekekért Alapítványnál. Ez az alapítvány a fő munkahelyem, és kitaláltuk ezt a hangzatos nevet, hogy rehabilitációs programvezető. Tulajdonképpen a gyermekeket tornáztatom, és a célom az, hogy mielőbb vissza tudjanak illeszkedni az óvodai és az iskolai életbe, segítsem a testi, lelki felépülésüket és a gyógyulásukat. A játékos tornaórák elnevezést tulajdonképpen Takásné Stalter Judit, az alapítvány elnöke találta ki. Én a címadással mindig gondban vagyok. Ezt a munkát eleve nagyon félve vállaltam el,
hiszen az én képesítésem nem arról szól, hogy daganatos gyermekekkel foglalkozzam, játsszam velük, tornáztassam őket. A Judit azt mondta, hogy Gabi, bele fogsz jönni, meg fogod tanulni, bízzál magadban. Hát bíztam magamban, a családom ugyan azt gondolta, hogy én ezt a feladatot lelkileg nem tudom majd elvégezni, de hát 25 éve csinálom már ezt a munkát, és nagyon-nagyon sok örömöm telik benne. Igyekeztem nagyon felkészülni, több orvossal, gyógytornász kolléganővel beszéltem, hogy hogyan kell ezekkel a gyermekekkel foglalkozni, mi az, amire vigyázni kell a betegségükkel kapcsolatban. 2009-től vezetünk statisztikát, tehát én 1999. november 1-től vagyok az alapítványnál, és 2024-ig 862 darab gyermeket tornáztattam, és ebben nincsenek benne a szülők, akiket a kórházi ágyak mellett a kezelések közben szintén egy kicsit megtornáztattam, megmasszíroztam, jókedvre derítettem, és ez mindig egy nagyon kedves színfoltja volt a klinikának, amikor a szülők együtt tornáztak a gyerekekkel, vagy csak a szülők tornáztak velem. 2020-ig én közvetlenül a gyermekágyak mellett voltam a klinikán, és ott végeztem a tevékenységet. Aztán úgy hozta az élet, hogy itt az 5. kerületben, közel a klinikához lett egy közel 200 négyzetméteres lakás, amiben van ez a rehabilitációs tornaterem. Itt teljesen egyedül vagyok, egyben én vagyok a gondnok, a takarító, a terapeuta, minden, de én ezt nagyon-nagyon élvezem, és köszönöm az alapítványnak a bizalmát. Elsősorban a gyógyítást és a gyógyulást támogatjuk. A gyógyításban tulajdonképpen a gyerekonkológiai kórházak vannak. Támogattuk már Szegedet, Szegedi Gyerekonkológiát többször, támogattuk a Pécsi Gyerekonkológiát, a Gyerekonkológusok Országos Szövetségét támogattuk, és kiemelten a Tűzoltó utcai gyerekklinikát. Ezekbe a kórházakba műszereket vásárolunk, olyan eszközöket, amire szüksége van a kórháznak. Az alapítvány most már ugye 25 éve egészen elképesztő, amit vállal. Nyilván a pontos számok megvannak, de milliárdos nagyságrendben mérhetőek a támogatások. A legfőbb területek talán a következők. Az elején azt hiszem a műszerbeszerzés volt a legfontosabb. Ugye nem mindent sem a legkorszerűbb diagnosztikus vagy terápiás eljárásokat, műszereket sikerül beszerezni állami vagy szóval hivatalos úton keresztül, és hát 10-20, sokszor 50 millió forint értékű, tényleg a világszínvonal elérését segítő műszerek beszerzése volt az egyik. A következő, ugye a baba-mama elhelyezés, a lakás, a családok elhelyezése. Ugye sokszor messze laknak a gyerekek, nem tudjuk őket 200 kilométerre hazaengedni, de az utca túloldalára el tudjuk őket engedni, és tudnak találkozni a családdal, a szülővel, az édesapával adott esetben. Tehát ilyen alapítványi formában működtetett szállás lehetőség, ez is most már 10 sok éves múltra tekint vissza, és ez nagyon nagy segítség, hogy nem kell hetekig vagy hónapokig a kórházban feküdni a beteg gyerekeknek, kicsit ki tudnak mozdulni, kicsit kinyílik a világ. És talán a negyedik legnagyobb, de hát sok van, nagyon sok van, az a rehabilitációs tevékenység. Tehát elsősorban már a gyógyulás után a különböző táborok, rehabilitációs ház, különböző tréningek, gyógytorna, foglalkozások, gyereknapok, programok, színházi előadások, bármi. Tehát ami segíti, hogy ezek a gyerekek ne különbözzenek az egészséges társaiktól, és minél előbb vissza tudjanak illeszkedni a normál életbe és a normál kerékvágásba. Nagyon nehéz számokról beszélni, hiszen 25 év nagyon-nagyon sok idő.
Azt gondolom, hogy több mint 2 milliárd forintot fordítottunk már erre, támogatásokból és az 1%-ból, ami a gyógyulást és a gyógyítást segíti. A jótékonysági póker egy olyan rendezvényünk, ami 15 éve működik, és nagyon-nagyon hatékonyan működik, hiszen hatalmas segítséget kapunk a játékosoktól, és ez egy nagyon összetartó közösség, akik ebben segítenek nekünk, és nélkülük talán nem jutnánk hozzá olyan műszerekhez, amiket szeretnénk. Az alapítványunk létrejöttekor már az volt az első gondolat, hogy azokat a családokat, akik ebbe a helyzetbe kerülnek, daganatos gyereket nevelnek, átsegítsük ezen a legkritikusabb, legnehezebb időszakon, ami a kórházi kezelések, a gyógyulásig, a diagnosztikától a gyógyulásig tart. Megpróbáltuk megtalálni azokat a pontokat, ahol legtöbbet segíthetünk. Gyakorlatilag ugye 2017-ben, amíg mi bent voltunk itt a kórházban, velünk párhuzamosan kezelődött egy kislány, és ő érte jött mindig a gyurma. Mindig csak a hangját hallottuk a folyosón, és hogy megjött a piros autó, és akkor úgy volt, hogy Máténak ugye a kemó miatt kellett, hogy portot beültessenek, és egyszer minket is vitt a piros autó, amikor a sebészetről kerültünk be ugye a műtőbe, a portbeültetésre, és ott a beültetés után az intenzív osztályra került Máté, ott volt egy 1,5 napot, és amikor az intenzív osztályról, ugye mi a Korányi Tömbbe kezelődtünk még, akkor a gyurma vitt minket vissza. Közel 12 000 gyereket támogattunk ez alatt az idő alatt, ami azt gondolom, hogy nagyon-nagyon nagy szám. 2017-ben diagnosztizáltak nálam Burkitt linfómát, ami rossz indulatú daganat. Engem 5 évesen Wilms-tumorral diagnosztizáltak. 2014 és 15 között kezelődtem a Tűzoltó utcai gyerekklinikán. Nekem non-Hodgkin linfómám volt, ez egy nyirokrendszert érintő daganatos betegség. Sokszor meg szokták kérdezni, hogy milyen emlékeim vannak, vagy hogy emlékszem-e bármire. És erre mindig azt szoktam mondani, hogy az idő az begyógyítja a sebeket. És főleg a jó emlékek azok, amik megmaradnak. Például van egy ilyen, ami nagyon bennem van, amikor az egyik karácsonykor segíthettem a nővéreknek kidekorálni az osztályt, és erre a mai napig emlékszem, és ezek az apró dolgok segítettek akkor is nagyon sokat. Minden nap volt valaki, aki ha mással nem egy jó szóval tudott minket bátorítani. Egyébként tényleg nagyon-nagyon pozitív élményekkel gazdagodtunk. Nem tudom egyébként, hogy ők hogy tudják ilyen természetességgel és ilyen kedvességgel intézni itt bent a mindennapokat. És tényleg az, hogy mindenkit meg tudnak vigasztalni. Amikor az ember ide bekerül, akkor nyilván tudja, hogy nagyon nagy baj van, és aztán utána tényleg minden nap van valaki, aki utána azt mondja, hogy figyelj, nincs akkora baj. Pár nappal a születésnapom előtt mentünk be, a kórházba kerültünk be. És akkor az 5. születésnapomkor a dokik, tehát a doktornők teleragasztották ilyen színezőkkel a szobán falát, vagy a korterem falát, hogy boldog színapot, és akkor ott volt a lecsóból az Emil, meg a többi mesefigura, és akkor ott tényleg nagyon jó volt, az jó érzés volt. 2009-ben nyílt meg a Minden Jó Ház, és 2011-ben hozzá kapcsolódott a Vizes Villa a Kismedencével, és hát azóta körülbelül évente ilyen 5-600 ember veszi igénybe, tehát be lehet szorozni, hogy 15 év alatt ez már nagyon-nagyon magas szám. A legnagyobb örömét az egyik anyuka fogalmazott meg egyszer, és mondta, hogy míg itt voltak, teljesen elfeledkeztek arról, hogy a gyermekük beteg. Annyira jól érezték magukat, annyira föl tudtak töltődni. Nagyon fontosak ezek a családi programok, amik hétfőtől péntekig tartanak. A nyári táborok nagyon fontosak, 2 turnusban szervezzük. Gyerekek imádják. Emellett a bajnokok versenyének egy része is itt zajlik, és jönnek ide gyógyító szakemberek is, mondhatom azt, hogy rehabilitációra, csapatépítésre, kiégés elleni terápiára. Az elmúlt 25 évben rengeteg programot szervezett az alapítvány, talán fel se lehetne percek alatt ezt sorolni. A legnagyobb programjaink azok a nyári táboraink, amit elsőnek seregélyesen tartott meg az alapítvány, aztán 2013-tól pedig a Kiskörösi Minden Jó Házban, a rehabilitációs központban 2 turnusban szervezzük. Az első turnusban a kisebbek vannak 10-től 14 éves korig,
és a második turnusban pedig 14-től 18-19 éves korig vesznek részt a gyerekek. Általában mind a két táborban 22-22 gyermek vesz részt, és emellett még van kb. 10 önkéntesünk és orvosi személyzet is van a csapattal. Emellett megszervezik a kiskörösi bajnokok versenyét, ahol ugye olyan gyerekek indulnak, akik már a betegségből gyógyultak, és különböző sportágakban versenyeznek egymással. 5-6 különböző sportágban tudnak indulni a gyerekek, jövőre be fogunk venni egy röplabda játékot is, mert a csapatversenyeket is szeretnénk visszahozni, de úszásban, futásban, sakkban, asztali teniszben és lövészetben indulnak a gyerekek egymás ellen. Évekig szerveztünk utat Rovaniemibe a Mikuláshoz, ide egyszer általában 30 gyerkőcöt vittünk el, kísérőkkel, önkénteseinkkel, munkatársainkkal együtt. Ez egy hatalmas nagy élmény volt kiutazni a Mikuláshoz, és itt 3-4 feledhetetlen napot eltölteni, néha tényleg a -28-29 fokba, óriási hófalak között, de ez egy életre szóló feledhetetlen élmény volt a gyerekek számára. Emellett nagyon sok hétvégi programot szervezünk, cirkuszba járunk, Csodák palotájába, múzeumokba, éppen ami ötlet eszünkbe jut, azt megpróbáljuk megszervezni a gyermekeknek. A moszkvai győztesek versenye, azt hiszem, hogy mindannak a közel 400 gyereknek, akit 10 év alatt kivittünk erre a versenyre, egy életre szóló, felejthetetlen élményt adott, és alapot adott nekünk arra is, hogy mi magunk is vigyük végig, vigyük tovább ezt a gondolatot, és egy szűkebb körbe a magyar gyógyult gyerekeknek szervezzük meg ezt a versenyt. A rehabilitációm nagy részét az szerintem a kezeléseim befejezése után kapott élményterápia jelentette. Itt szó lehet a színháztól kezdve a mozikig, Csodák palotája, ezek ilyen egynapos programok, de vannak a szívemhez közelebb álló többnapos programok, mint például a nyári tábor, vagy újonnan a bajnokok versenye, amire én a moszkvai verzióra jutottam el, ami nekem egyébként a kedvencem volt, és nekem volt szerencsém találkoznom a télapóval Rovaniemiben is, ami egy nagyon emlékezetes emlék számomra. A programok tekintetében én azt hiszem, hogy a táborok a legizgalmasabbak. Ott nagyon feltöltődünk, mi is, és nagyon sokat tudunk adni a gyerekeknek. Rengeteg kedves emlékem van. Igazából a nyári táborok során mindig történik valami olyan, amiről évek múlva is még beszélgetünk, és előjön. Mindig nagyon sokat nevetünk és sírunk együtt. Hajnalvárók, a hosszú beszélgetések, táncolás a teraszon, nagyon sok ilyen emlékem van. Bajnokok versenyése minden jó tábor, ami mindig szenzációsan sikerül, nagyon jó. Sok inspiráló dolog ért ebben az alapítványnál, hiszen mind az önkéntesek egyébként nagyon sokan rendelkeztek egy főállással, egy másik állással, és így a szabad idejüket, szaktudásukat adták ilyenkor segítségül, viszont voltak olyan önkéntesek, akik gyógyult fiatalok, korábban daganatos betegséggel kezelték őket, kigyógyultak a betegségből, meggyógyultak, és jelentkeztek önkéntesnek, és úgy érzem, hogy a kettő közös munka nagyon meghozza a gyümölcsét, hiszen ők nagyon hiteles segítői az alapítványnak a mai napig. Amióta belekerültem ebbe a közösségbe, annyira összenőttünk, hogy már nem tudom elképzelni az életem nélkülük. Egy rossz dolog köt össze minket a betegség, de szerintem ezt átfordítottuk mi egy olyan különleges és csodálatos kötelékké, amit nagyon kevesen tapasztalnak csak meg, és ezért én is különlegesnek érzem magam, hogy velük lehetek, és együtt megélhetjük ezt a sok emléket. Szeretném azt a tengernyi szeretetet és segítséget visszaadni, amit én is kaptam felépülésem során. 25 évvel ezelőtt saját magamnak megfogalmaztam egy gondolatot, és én ennek a szellemében végzem a munkámat. Nekem ezek a gyermekek tényleg olyanok, mintha a sajátjaim lennének, és én azt gondolom, hogy ezeknek a beteg gyermekeknek, akiket én, amikor foglalkozom velük, egyáltalán nem úgy kezelem, mint hogyha betegek lennének, hanem teljesen úgy, mint
egészséges társaik, ezeknek a gyermekeknek joguk van a gyermekkornak az összes szépségét átélni, és én azt gondolom, hogy nekünk, segítő szakembereknek pedig kötelességünk ezt biztosítani. A fő küldetés az kezdettől fogva a segítés. Ebbe nagyon-nagyon támogatnak bennünket a égiek, mert hihetetlen tényleg, hogy egy ilyen kis városkából elindul egy alapítványka, és ilyen nagyra kinövi magát avval, hogy másokat segít. Segíti az orvosokat, a kórházakat, a gyerekeket, a szülőket, és nagyszerű csapat jött létre, és ez a csapat kezdettől fogva ezen működik. Ezt én úgy hívom, hogy az isteni segítség, ami megvalósult ezen a földön. Az elmúlt 25 évben fantasztikus élmények értek. Találkoztam olyan emberekkel, akik segítettek, olyan önkéntesekkel, akik elsősorra mellénk álltak. Találkoztam hálás szülőkkel, és mosolyt láttam azoknak a gyerekeknek a szemében, akik a legsúlyosabb betegséggel küzdöttek. Találkoztam olyan emberekkel, akik a munkahelyük révén tudtak segíteni. És találkoztam gyógyító szakemberekkel, akik elkötelezetten a gyógyításra tették fel az életüket. És jó érzés volt, hogy közösen, együtt tudtunk segíteni beteg gyermeknek és gyógyítóknak egyaránt. Azt hiszem, hogy ez a legnagyobb értéke az Együtt a Daganatos Gyermekekért Alapítványnak.